Oké, hello! Nem ezt beszéltük meg. Nem. Attól függ, hogy nyomod. Igen. Ha oda taposod neki, akkor úgy érzékeli a dolgokat, hogy sportosan akarsz menni, akkor fölengedi egészen látod 7-8-ig. Aha. Oké, és itt jobbra megyünk majd itt. Beszéltünk meg, ugye? 4000-es fordulatról beszéltünk, nem 7, úgyhogy jobbra megyünk. Tényleg ide, hogy sok ez még először. A Ferrari sofőr. Egyébként nagyon komoly, hogy igen. Hát nem lehet tudni. Megmegy az innen is. Vigyázz, tudunk. De itt a következőnél majd kimegyünk 1 kilométer múlva. Akkor már 6-ban van, nem fogsz már. 6-ban is rendesen meg. Hát azért mondom, mit. Nem vagy ezt hiány maga mögött, mondtam neked. Na milyen, itt majd kimegyünk. Oda ragasztja a vigyort az ember fejére. Igen, és jobbra fogsz menni. Aha. Elég nagy kanyar, majd itt visszafordul. Ki jobbra, tudod, visszamegyünk a túloldalra. Nyugalom, nem ezt beszéltük meg, 4000-ről volt szó, ugye? Jobbra megyünk. Persze, élvezi az ember. Persze. Így van. Csak így nem hosszú életű az egész. Főleg meg hidd el, hogy sok egyébként ez így először. Persze, hogy tud az ember vezetni, meg ilyesmi, de... Itt befelé, visszamegyünk. Itt ki.
Ráadásul itt szoktak mérni, itt van egy jobbos kanyar, van amikor beállnak ide. Igen, és a következőben majd így fogunk menni. Pályára. Azért mondom, hogy itt a kanyar után néha beállnak. Tehát itt... Nem okoz ez problémát, csak akkor van gáz a gázban. Érted? Mert sok ember nem ebbe a sebességtartományokba autózunk. Érted? Amivel most is mondjuk 140-nel belemész egy ilyen kanyarba, érted? Biztonságosnak érzi az ember, csak igazán akkor nem tudod, hogy mit csinálni kell valamit, érted? A büdzsé meg nem tudom mennyire engedi meg. Igen. A fél oldala elszállt, tudod? Elengedett rá. Látunk, ugye? Srácok, egy kicsit majd menj kintebb, itt egy elég nagy fejen, látok ilyen bozókat. Ennek is a végén van egy nagy bukli. Azt tetesz jót neki. Látom, rosszul lát. Igen, itt egy jobbos. Igen,